Üdvözlök mindenkit! Keliger Dániel vagyok, és ebben a videóban egy kis betekintést szeretnék adni a járvány matematikai modellezésekről. Lássunk is bele! Először is, mi a célja ezeknek a modelleknek? A fő feladatunk a járvány jövőbeli alakulásának előrejelzése. Annak a meghatározása, hogy különböző régiókban vagy korosztályokban mekkora lesz a fertőzéseknek a száma. Ennek segítségével meghatározhatjuk, mely csoportok veszélyeztetettek, mekkora kapacitása lesz majd szükség a kórházakban, milyen lesz a lezárások hatása, valamint abban is segítséget nyújthat, hogy korlátozott erőforrások mellett hogyan osszuk szét az oltásokat. Ezen a ponton fontos megjegyeznünk, hogy nem az a célja ennek a modellezésnek, hogy automatizálja a döntéshozatalt. A döntéseket csupán támogatni szeretné azzal, hogy kvantitatív előrejelzéseket fog adni nekünk, milyen lesz ezeknek a döntéseknek a hatása a jövőben. De először is, hogyan is néznek ki ezek a modellek? A legegyszerűbb változatában az idő diszkrét, vagyis csak természetes számokat vehet fel a t időparamétert, 0-át, 1-et, stb. Általánosabb esetben van egy x mennyiségünk, melynek az állapota t-ben xt. Hogyha meg akarjuk határozni, hogy a következő időpontban mi lesz ennek az értéke t plusz 1-ben, és akkor arra lesz szükségünk, hogy jelenleg mekkora ez az állapot, és hogyha kettő között valamilyen függvény kapcsolat van, azt rekurziónak nevezzük. Egy egyszerű példa erre az úgynevezett exponenciális növekedés. Például tudjuk, hogy az emberiségnek jelenleg körülbelül 1%-os növekedési rátája van. Ez azt jelenti, hogy ha jelenleg xt ember van a Földön, és meg akarjuk kapni, hogy a következő időpontban t plusz 1-ben hány ember lesz a Földön, akkor xt-t meg kell szoroznunk 1,01-jel. Amennyiben feltételezzük, hogy ez a tendencia felmarad, és tudjuk, hogy kezdetben hány ember van a Földön, körülbelül 8,2 milliárd, annak segítségével meg tudjuk adni, hogy 3 év múlva hány ember lesz a Földön. Ehhez, hogy megkapjuk, hogy egykor hány ember lesz, 1,01-jel megszorozzuk a 8,2-t. Majd a 2 időpontot úgy kapjuk meg, hogy az első időpontot szorozzuk meg 1,01-jel, és így tovább, lépésről lépésre a harmadik állapotot. Tehát úgy általában elmondhatjuk, hogy ha ismerjük a jelenlegi állapotot, és ismerjük a változásoknak a törvényeit, akkor lépésről lépésre a jövőbeli állapotot is meg tudjuk kapni. Ennek segítségével így előre tudjuk jelezni a rendszer jövőjét. Mi történik azonban folytonos esetben? Ekkor a t időparaméter tetszőleges valós számot fel tud venni, mivel nem feltétlen az egész évekre vagyunk kíváncsiak, hanem mondjuk fél évekre, negyedévekre, vagy akár órákra is kíváncsiak lehetünk. Ilyenkor a változás leírásához szükségünk van a derivált fogalmára, mely a fizikában a pillanatnyi sebességgel lesz azonos. A pillanatnyi sebesség pedig nem más, mint amit a sebességmérő mér az autókban, megmondja, hogy egy rövid idő alatt a megtett utat elosztja az eltelt idővel. Megjegyezzük, hogy a matematikailag precíz definícióhoz ilyenkor végtelenül kicsire kell vennünk az eltelt időt, de ezektől a technikai részletektől most az előadás kedvéért eltekintünk. Ilyenkor hasonló helyzetünk van a rekurziókhoz, az úgynevezett differenciál egyenleteknél, mely felteszi, hogy valamilyen függvényszerű kapcsolat van a jelenlegi állapot és a jelenbeli pillanatnyi sebesség között, mely függvényt F-fel jelöljük. Ilyenkor, hogyha meg akarjuk kapni, hogy egy kicsi delta t időpont múlva mi lesz a rendszer állapota, akkor az két részből fog állni, jelenleg mi volt a pozíciója, és mennyit növekedett a pozíciója. A növekedés, a megtett út pedig nem más, mint a sebesség szer az eltelt idő. A sebesség pedig
x vessző a derivált, és delta t az eltelt idő. Viszont a differenciál egyenletből tudjuk, hogy a sebesség az kifejezhető x-nek az f függvényeként. Így a következő időponthoz, hogyha kíváncsi vagyunk, hogy mekkora lesz az állapota, akkor láthatjuk, hogy csupán egy x-től függő mennyiséget fogunk kapni, tehát a rekurziókhoz hasonló helyzet fog kialakulni, még hogyha csak közelítő értelemben is. Egy klasszikus példa erre az úgynevezett radioaktív bomlás, ahol xt a radioaktív anyag mennyiségét jelöli, lambda pedig a bomlási rátáját. Ilyenkor a csökkenés sebessége arányos azzal, hogy most mekkora mennyiségű anyag van, mivel hogyha kétszer annyi radioaktív anyagunk van, akkor kétszer annyi fog lebomlani nekünk. Egymástól függetlenül történik a radioaktív bomlás. Hogy néznek ki ezek a modellek a járványmatematika esetében? Az egyik legegyszerűbb modell az úgynevezett SIS modell, ahol a populációt két részre osztjuk, fogékony S-ekre és fertőzött I-kre. A fogékonyak arányát T-kor ST-vel, a fertőzöttekét pedig IT-vel fogjuk jelölni. Nézzük, hogy hogyan fog ez alakulni időben. A gyógyulás teljes mértékben analóg a radioaktív bomlással. Ilyenkor feltesszük, hogy minden egyes ember egymástól függetlenül egy gamma rátával meggyógyul, tehát arányos lesz a meggyógyultaknak a száma a fertőzötteknek a számával. A fertőzés már egy fokkal nehezebb lesz, ilyenkor a fertőzési ráta maga is arányos lesz a fertőzöttek számával. Ennek pedig az az oka, hogy minél több fertőzött van a rendszerben, annál nagyobb az esély, hogy egy fertőzött emberrel fogok interakcióba lépni, és így én magam is jobban ki leszek téve a fertőzésnek. Kétszer akkora fertőzött ember pedig kétszer akkora rátát fog jelenteni. Nézzük meg tehát, hogyan alakul az egészségesek számának gyorsasága, sebessége. Ilyenkor, mint ahogy a radioaktív bomlásnál említettük, a deriváltnak arányosnak kell lennie a fertőzötteknek a jelenlegi számával, ezt pedig megszorozzuk a fertőzés rátájával, ami pedig bétászor i, tehát összesen bétászor i szorozva s-sel. Egy negatív előjelet is fog kapni, mivel a fertőzés csökkenti az egészségeseknek a számát. A gyógyulás pedig az i-vel lesz arányos, a gamma rátával, ez már pozitív hozadékot fog adni nekünk a deriváltba, mivel a gyógyulások növelik a fogékonyaknak a számát. A fertőzöttek deriváltja is hasonlóan fog alakulni, azzal a különbséggel, hogy az ellentéteket, hogy az előjeleket meg kell cserélnünk, mivel ami növeli a fertőzöttek számát, az csökkenti az egészségesek számát. Vegyük észre, hogyha a fertőzöttek és az egészségesek arányát összeadjuk, akkor egyet kell kapnunk, mivel csak erre a két részre osztottuk be a populációt, amiről feltettük, hogy a mérete állandó. Ilyenkor az eset algebrailag kifejezhetjük még 1-i, melyet a második egyenletbe beértesíthetünk. Itt csupán egyetlen egy differenciál egyenletre tudjuk redukálni a rendszerünket, melynél minden két oldal csak az i-től, a fertőzöttek számától függ. Megjegyezzük, hogy amennyiben a sebesség pozitív, akkor növekedni akar a fertőzötteknek a száma, ha pedig negatív, akkor csökkenni. Érdekes eset, amikor a sebesség nulla, ilyenkor se csökkenni, se növekedni nem akar a rendszer, hanem egyensúlyba áll. Nézzük meg tehát az előbb felírt differenciál egyenlet segítségével, hogy mikor lesz a sebességünk nulla. Tehát tegyük egyenlővé az egyenlet jobb oldalát nullával. Mivel mind a két tagban szerepel i, ezért i egyenlő nulla egy megoldása lesz ennek az egyenletnek. Ez nem annyira meglepő, hogyha nulla fertőzöttből indulunk, akkor később is nulla fertőzöttünk lesz.
Ha viszont a nem nulla megoldásra vagyunk kíváncsiak, akkor egyszerűen leoszthatunk ezzel az i-vel, és innen egy egyszerű átalakítással megkapjuk, hogy a másik gyök 1 mínusz gamma per béta. Ezt a számot i csillaggal fogjuk jelölni. A továbbiakban szeretnénk jobban megérteni, hogy hogyan is viselkedik az egyenlet. Ehhez kétféle diagramot fogunk használni. A jobboldali diagram az, amit könnyebben meg tudunk érteni, ilyenkor az x-tengely az időt jelenti, az y-tengely pedig az i-t, a fertőzöttek arányát. Tehát egyszerűen a fertőzötteknek az időbeli alakulását írja le. A bal oldal már kicsit érdekesebb, ott a deriváltakat akarjuk megkapni annak függvényében, hogy éppen hány fertőzött van a rendszerben. Tehát az x-tengelyünk itt az i a fertőzöttek aránya, az y pedig az i vessző, a sebesség. A kettő közötti függvénykapcsolatot pedig a fent látható differenciál egyenlet adja meg. A jobboldali függvény nem más, mint egy parabola, melynek a fő együtthatója negatív, így egy lefelé álló másodfokú függvényt fogunk kapni. 3 érdekes esetet tudunk megkülönböztetni annak függvényében, hogy az i-csillag negatív, nulla vagy pozitív. Az első esetben, amikor a béta kisebb, mint gamma, akkor az i-csillag negatív, szubkritikusnak hívjuk az esetet. Ekkor mind a két gyök negatív, így az x-tengely pozitív oldalán a parabola végig negatív lesz. Nézzük meg tehát, hogyha egy i1 pontban nézünk, akkor ott a derivált negatív a parabola értéke, tehát ott csökkenni akar a függvény, így az i-tengelyen balra akar majd menni a függvénynek az értéke. Tehát folyamatosan csökkenni fog, mint ahogy a jobb oldali ábrán is láthatjuk, hogy szépen exponenciálisan csökken a fertőzöttek száma. A másik lehetőség, amikor a fertőzési ráta egyenlő a gyógyulási rátával, ilyenkor az i-csillag egyenlő nullával, tehát dupla gyökünk van, egy olyan parabolát kapunk, ami éppen a nullában érinti az x-tengelyt. Ilyenkor a helyzet hasonló, egy tetszőleges i1 pontban, 0 és 1 között azt tapasztaljuk, hogy a parabola értéke negatív, tehát a sebességünk is negatív, így balra nulla felé akar tartani az i, és megint csak csökkenni fog a fertőzéseknek a száma. Itt megjegyzem érdekességként, hogy itt viszont már nem exponenciális lesz a csökkenés feltétlen, hanem van, hogy hiperbolaként fog ez lecsökkenni. Például, hogyha egy kezdeti értékből indulunk, akkor 1 per 1 plusz t lesz ez a csökkenés értéke. Hogyha a béta és a gammát mondjuk 1-nek választjuk meg. Egy sokkal érdekesebb helyzet, amikor a béta az nagyobb, mint gamma. Ezt szuperkritikusnak hívjuk, ilyenkor az i-csillag már pozitív lesz. Tehát a pozitív része a x nagyobb, mint nulla része a parabolának már érdekes, mert az i-csillag ketté választja. Nulla és i-csillag között pozitív lesz ez a parabola, i-csillag és felette pedig negatív. Tehát, hogyha vesszük az i1 értéket, ami az i-csillag alatt van, ott pozitív az értéke a parabolának, pozitív a sebesség, tehát növekedni akar a függvény, jobbra fogunk haladni. Ha viszont az i-csillag felett vagyunk, akkor negatív a parabola, negatív a sebesség, és itt csökkenni akar a függvény, balra a nulla felé akar haladni. Így tehát az egyensúlyérték körül, hogyha kicsit balra megyünk, jobbra szeretünk menni, ha meg kicsit jobbra, akkor pedig balra, tehát így bevonzza az értékeket magához, mint ahogy a jobboldali időbeli alakulásokon is látjuk, ahol az i1 és az i2 értékből indított megoldások is szépen tartanak az egyensúlyi értékhez. Másként is gondolhatunk erre a 3 különböző esetre, az úgynevezett reprodukciós ráta segítségével, melyet R0-al jelölünk, és az értéke béta per gamma. Erre a következőképpen gondolhatunk. Tegyük fel az egyszerűség kedvéért,
hogy egy olyan populációnk van, ahol egy ember fertőzött, és körülötte minden ember egészséges. Ilyenkor, hogyha ő megpróbál fertőzni valakit, akkor egységnyi idő alatt átlagosan béta embert sikerül neki. Azonban ő nem feltétlenül éli meg az egységi időt, hanem gammarátával meggyógyul, és így átlagosan 1 gamma ideig fog fertőzött maradni, majd utána pedig meggyógyul. Ez viszonylag logikus, minél nagyobb a gyógyulási ráta, annál rövidebb ideig fog az ember fertőzött maradni. Tehát, hogyha az 1/gamma időt megszorozzuk bétával, akkor megkapjuk az R0 értéket, a gyógyulásig átlagosan ennyi embert fog egy ember megfertőzni. Hogyha ez kisebb, mint 1, akkor a következő generációban kevesebb fertőzött lesz, és így szubkritikusak leszünk, ha meg nagyobb, mint 1, akkor a következő generációban többen leszünk, mint az az 1, aki én voltam, és így folyamatosan növekedni fog a járvány. Érdekes eset a kritikus, amikor az R0 egyenlő 1-jel. Ilyenkor a fenti érvelésből azt gondolnánk, hogy se nem csökkenni, se nem növekedni nem akar a járvány, hanem egyensúlyban megmarad. Viszont itt fontossá válik az a feltétel, amit az elején mondtam, hogy feltesszük, hogy körülöttünk mindenki egészséges, és hagyjuk elszabadulni a járványt. Azonban, hogyha már megfertőztük a populációnak egy jelentékeny részét, akkor egy idő után megpróbálunk olyanokat is fertőzni, akik maguk is fertőzöttek, így az effektív úgy fertőzések számát 1 alá fogja vinni, így valójában a kritikus esetben sem tud elterjedni a járvány. Minket elsősorban a szuperkritikus eset fog érdekelni, ekkor fog igazán nagy világjárványok kialakulni, míg a többi esetben kis lokális méretűek lesznek, és maguktól is el fognak múlni, anélkül, hogy az emberek nagy részét kitenni ez a veszély. Viszont az előző modellünk, az SIS modell egy kicsit egyszerű volt, ennél bonyolultabban viselkednek a valós járványok. Például előfordulhat az, hogy a megfertőzött emberek nem képesek újra megfertőződni, rezisztensé válnak. Ilyenkor bevezetünk egy új R állapotot, és egyszerűen nem fog visszafordulni nyíl az S-ben, hanem egy új állapotba kerül, és ezért szépen le fog csengeni nullára egy idő után a járvány. A differenciál egyenlet levezetése teljesen hasonló lesz, egyszerűen meg kell számolnunk a beáramló és kiáramló mennyiségeket a különböző állapotokból, de mivel 3 állapotunk van, így most már 3 differenciál egyenletre lesz szükségünk. Egy még bonyolultabb modellet látunk Röst és munkatársai cikkében, ahol a magyarországi Covid-járványt próbálták modellezni. De itt is láthatjuk, hogy ennek is hasonló szerkezete van, mint amit már korábban beszéltünk. Vannak benne S betűk, amik a fogékonyakra utalnak, I betűk, amik a fertőzöttekre, és R pedig a rezisztensekre. A további állapotok, amiket bevezetnek, az L, ami a látens periódusra utal, valamint szétosztják a fertőzötteket aszimptomatikusokra és szimptomatikusokra. A lent látható négyzet pedig a súlyos eseteket jelöli, amikor valaki be tud egy kórházba kerülni, mely rosszabb esetben halálozással is jár, mely itt D-vel jelöljük. De ennek ellenére, hogy sokkal bonyolultabb ez a modell, láthatjuk, hogy szerkezetében nagyon hasonló az SIS és az SIR modellekhez, melyeket korábban tárgyaltuk meg. Egy másik irreális dolog, amit titokban feltettünk, hogy homogénként kezeltük a populációnkat, feltettük, hogy minden ember minden emberrel egyenlő valószínűséggel lép interakcióba. Egy fokkal realisztikusabb feltevés, hogyha csoportokra bontjuk a populációt, ahol a különböző csoportok között eltérő erősségű interakciók lehetnek. Ezek a csoportok lehetnek régiók, települések, korcsoportok, országok, vagy ERP-szém esetben akár egyének is. A K-adik és L-adik csoport közötti interakció erősségét WKL-lel fogjuk jelölni. A dinamika ilyenkor
nagyon hasonló ahhoz, amit az SIES-nél tapasztalhatunk, azzal a különbséggel, hogy a fertőzés fog megbagyolódni. Képzeljük el, hogy hogyan fog is ez történni. Ha meg akarjuk nézni, hogy a K helyen mekkora új fertőzöttek fognak keresni, az egyrészt akkor az úgy fog megtörténni, hogy szét kell bontanunk, hogy hányan érkeznek az 1-es populációból, hányan érkeznek a 2-es populációból, és így tovább. Hogyha az elledik populáció hatását fogjuk nézni, az egyrészt arányos lesz az interakció előségével, W-vel, másrésztről arányos lesz azzal, hogy hány fertőzöttünk van az adott helyen, mint ahogy az SIS modellben is láttuk már. Így tehát a W-k és az X szorzatát kell összeadnunk az L-indexekre, hogy megkapjuk a K-ba való hatásukat. Így analóg módon a lent látható differenciál egyenletet kapjuk. Megegyezzük, hogy itt valójában csak egy egyenletet írtunk le, de mögötte annyi egyenletünk van, ahány csoport van, minden egyes K-ra ez egy külön differenciál egyenletet jelent. Hogy hogyan is tudjuk ezeket a WK-kat megmérni a gyakorlatban, arra több lehetőségünk is van. Például használhatunk kérdőíveket, ahol megkérdezzük emberektől, hogy hány emberrel találkoznak egy nap, milyen korosztályból. Például gyerekek hajlamosak kortársakkal találkozni az iskolában, valamint a tanárokkal. Ezen kívül használhatunk még egyéb ingázáshoz kapcsolatos adatokat, melyeket a népszámlálás során tudunk megvizsgálni, ahol megkérdezzük az emberektől, hogy honnan, hova ingáznak, munka vagy tanulási célból, mely így a mobilitást és az interakciót a különböző régiók között kvantifikálhatóvá teszi. Ezen kívül ezeknek a kapcsolati hálózatoknak van egy elvontabb tulajdonsága is. Ez pedig a következő. Tegyük fel, hogy ez a hálózat összefüggő, tehát mindenhonnan, mindenhová el lehet jutni. Ilyenkor létezik egy pozitív lambda szám, és konstant szorzó erejéig egy V-vektor a következő két tulajdonsággal. Először is ennek a vektornak minden koordinátája pozitív, másodszor teljesíti a lent látható egyenletet minden egyes K-ra. Ez első látásra egy semmiből jött egyenletnek tűnik, és nem igazán látszik, hogy mi az intuíciója. Ez segít minket a következő ábra. Képzeljünk el egy olyan járványt, ahol az első csoportban V1 fertőzött van, a második csoportban V2, és az n-edikben pedig VM. A 1-ből a k-dik csoportot, az 1-es csoport pedig WK rátával próbálja megfertőződni. Így, hogyha arra vagyunk kíváncsiak, hogy hány új fertőzött keretkezik a k-dik populációban, akik az 1-es populációból jöttek, akkor a WK1 rátát meg kell szoroznunk a V1-jel, az ott lévő fertőzöttek számával. Majd utána, hogyha ezt összeadogatjuk, hogy az összes többi régióból összesen hány új fertőzött keletkezett, akkor megkapjuk, hogy a következő generációban hány új fertőzött lesz a K helyen. Az előző egyenletünk azt tételezi fel, hogy az új fertőzöttek száma az arányos lesz az előző fertőzöttek számával. Így tehát, hogyha kezdetben a V-vektorral volt arányos a fertőzöttek száma, akkor a következő lépésben is ez ugyanezzel a V-vektorral lesz arányos, tehát egyfajta egyensúlyi helyzetet tételez fel. Ez alapján az is világos, hogy miért tettük fel, hogy a V-nek és a labdának pozitívnak kell lennie, mivel a fertőzöttek száma egy pozitív szám kell, hogy legyen. Ezt a V-vektort mi Peron vektornak fogjuk hívni, és a lambda számot pedig a Peron saját értéknek. Ennek segítségével ebben a bonyolultabb modellben is kiszámolhatjuk a reprodukciós rátát, melyben megjelenik a béta per gamma szám, mint az egyszerű modellben is láttuk, de most már megszorozzuk ezzel a lambda számmal is, mely a hálózatnak egy sajátja.
Így a reprodukciós szám már nem csak a fertőzés és a gyógyulási rátától függ, hanem a hálózat szerkezetétől is. Ez a bonyolultabb modell viszont újabb nehézségeket is fog adni nekünk. Egyrészt, hogyha például minden egyes egyenletet fel kell írnunk minden egyes településre, akkor nagyságrendileg akár 10 000 differenciál egyenletet is felírhatunk. Ez már kézzel egészen kezelhetetlenné válik, számítógépekre van szükségünk a közelítő megoldások megállapítására. Azonban van egy másik fajta nehézsége is ezeknek a modelleknek. Ugyanis, mint ahogy az előadás elején hangsúlyoztuk, nem csak a változás törvényeire, a differenciál egyenletre van szükségünk, hogy megkapjuk, hogy milyen lesz a jövőben az állapot, szükségünk van a kezdeti állapotokra is. Korábban csak egy egyenletünk volt, itt tehát csak a fertőzöttek globális arányára volt szükségünk, most viszont minden egyes csoportra egy külön kezdeti értékre van szükségünk. Azonban a gyakorlatban még az összfertőzötteknek a számát is nehezen tudjuk megállapítani, elsősorban amiatt, hogy nem tudunk minden egyes embert letesztelni, illetve az aszimptomatikus esetek miatt. A gyakorlatban épp ezért a halálozásoknak egy korrigált számát használjuk, hogy egy pontosabb képet adjunk a valóságtól, de hogy növeljük a szükséges mennyiségeknek a számát, úgy lesz egyre inkább bizonytalan az előrejelzésünk is. A kutatás során ezt a problémát próbáltuk meg orvosolni, hogyan tudjuk csökkenteni a kezdeti értékekről szükséges információt az előrejelzéshez. Ehhez pedig a következő észrevételt fogjuk tenni. A valóságban létező járványoknál a kezdeti fertőzöttek aránya alacsony. Kezdetben egy igen elenyésző százaléka fertőzött csak egy populációnak, még városokra bontva is. Tehát nézzük meg, mi történik, ahogy fokozatosan csökkentjük a fertőzöttek számát. Először 10%-ról 1%-ra, egészen 0,01%-ig. Láthatjuk, hogy ilyenkor a járványgörbék szeretnek balra tolódni. Ennek egészen egyszerű oka van, hogyha megnézzünk egy olyan járványt, ami 0,1%-ról indult, annak egy kis idő kell, még felér az 1%-ra, melyről a korábbi járvány már egészen az 1%-ról is elindulhatott. Ezt a késést leszámítva viszont a járványgörbék alakja meglepően hasonló. Nézzük meg tehát, mi történik, hogy ezt a késést kompenzálva összetoljuk ezeket a görbéket. Ilyenkor szinte fedik egymást a járványgörbék, és ezzel azt az eredményt sejteti nekünk, hogy úgy igazán nem számít a kezdeti érték. Sőt, hogyha ezt folytatjuk, és elkezdjük a végtelenségig csökkenteni a fertőzöttek számát, akkor a pirossal jelölt görbét kapunk, amely egyfajta idealizált járványt ír le, mely a végtelen múltból indul, végtelenül kicsi kezdeti értékekből. Erről a piros görbéről ráadásul többet is megmondhatunk, ugyanis a kezdeti exponenciálisan növő szakaszban ez arányos lesz a peronvektorokkal. Tehát azt mondhatjuk el, hogy elég csak ezt az arányossági számot megbecsülnünk, vagy az időbeli eltolást, mely általában a globális fertőzöttek számából is megbecsülhetünk, így csupán egyetlen számot kell megbecsülnünk, és nem pedig 10 000-et, ahogyha minden egyes városra, településre különböző kezdeti értékeket kellene tudnunk. Ezt a jelenséget hívjuk az alacsony kezdet értékek univerzalitásának, mely az angol Universality of Small Initial Conditions alapján USIC-nek rövidítünk. Nézzünk egy további példát erre a jelenségre. Láthatunk egy konkrét populációt, ami 5 csoportból áll, és a közöttük lévő kapcsolat erősségét pedig az élekre írtam rá, mint számot. Ezen kívül a csúcsokon láthatjuk, hogy hány főből állnak ezek a populációk. Kétféle járványt fogunk nézni.
Az egyikben 100 kezdeti fertőzöttet fogunk rakni az E populációba, míg a másik esetben 20-20 fertőzöttet fogunk elosztani egyenletesen az 5 populáció között. Az első esetnek a kimenetelét a piros görbék, a kék görbék, a másikat pedig a piros görbék reprezentálják. A bal oldalon láthatjuk az ABC, a jobb oldalon pedig a DE populációknak a járványgörbéit. Mint láthatjuk, a piros és a kék görbék alapja meglepően hasonló, és az időbeli eltolás után pedig a két görbék szinte tökéletesen egyeznek egymással. Igazán nem számított az, hogy hogyan oszlik meg a kezdeti érték a különböző városok között, hogyha csak a járvány alakjára vagyunk kíváncsiak. Az egyetlen dolog, amit befolyásolt, hogy mekkora volt az időbeli eltolás, úgymond melyik fázisból indult el a járvány. Ha valaki kíváncsi a további matematikai részletekre és az állítás bizonyítására, akkor a képen látható cikket ajánlom további információkért. Köszönöm szépen a figyelmet!